Káló, a cigánylegény. Az örök idők óta világító nap mesélte az öregasszonyoknál is pletykásabb kószaszélnek, hogy élt valamikor egy tüzes szemű, jóképű cigánylegény, akit Kálónak hívtak. A vajda egyetlen fia volt. Egyszer, ahogy a lovát itatta a folyónál, varázslatos szépségű lányokat látott. Gyere le vízi birodalmunkba, te szegény cigánylegény. Válasz feleséget közülünk. Egy lány kivált a többi közül. Fekete haja kígyóként tekeredett utána. Kék szeme zöld lángokat vetett, ahogy a fiúra nézett. Zurdána vagyok, a vízi birodalom királynője. Ne félj tőlem, szólt susogva. Kálót elöntötte a forróság, és azon nyomban beleszeretett Zurdánába. Mit akarsz tőlem, szegénytől, te a vízi birodalom királynője? Szeretlek, és a feleséged akarok lenni, de előtte beszélned kell Dimkártával, a hínárhajú boszorkánnyal, mert csak ő adhat engedélyt arra, hogy földi ember asszonya lehessek. Merre találom meg azt a hínárhajú boszorkányt? Menj mindig arra, amerre a nap nyugszik. Az ezüstkövek birodalmában, egy eldugott fűkunyhóban megtalálod. Holnap reggel útra kelek, és megkeresem, ha belehalok is. És meg akarta ölelni a szépséges Zurdánát, de csak vizet ölelt erős karja. Leült a folyópartra, és úgy elmerült gondolataiban, hogy észre sem vette Gilzét, a szép cigánylányt. Jaj, Káló, de jó, hogy megtaláltalak. Most tudtam meg Zurka nenétől, hogy döntött a vének tanácsa. Holnaptól már az asszonyod leszek. Nem lehet. Mást szeretek, Gilze. Holnap elmegyek messzire innen. Te meg találsz majd mást magadnak. Nekem nem kell senki rajtad kívül. Ha arcom 100 telet is lát, ha 100 ránc fogja is csúfítani, én akkor is várok rád, Káló. Sírt Gilze, és elfutott. Másnap hajnalban még aludt a tábor, amikor Káló megszökött. Felült foltos lovára, és útnak indult. Ment hegyeken, völgyeken át, kígyóktól hemzsegő erdőkön keresztül, és csak a 3. napon pihent meg. Egyszer csak olyan fényességet látott, hogy majd megvakult belé. Lova meg keservesen nyihogni kezdett. No te zűrző, indulj már! De a ló meg sem moccant. Káló leszállt a tarka hátáról, és körülnézett. De bizony senkit sem talált. Már éppen nyeregbe ugrott volna, amikor észrevette, hogy lova hátán egy ezüst színű teknős béka üldögél egykedvűen. Hát, te ki vagy, és hogy kerültél ide? Tatama vagyok, a bölcs hírnök. A pókok királynője, Berizabiza látni akar, mert nem volt még olyan legény, aki élve eljutott volna ide, az ezüstkövek birodalmába. Bár sietős az utam, de elmegyek hozzá. Hát, ha megtudok tőle valamit a hínárhajú boszorkányról. Induljunk! Egészen besötétedett, mire Berizabiza ezüstháló borfont palotájába értek. Úrnőm! Íme itt van Káló, a bátor cigánylegény. Gyere közelebb! Parancsolta Berizabiza. Káló, vigyázz! Oda ne menj hozzá! Sikított egy hang, és abban a pillanatban valaki felemelte a halálra várt fiút, és elrepült vele. Másnap reggel Káló egy illatos fűkunyhóban tért magához. Mellette egy gyönyörű lány ült, akinek zöld hajában sárga virágok illatoztak. Ne félj, nálam jó helyen vagy, itt nem bánthat senki. A pókok királynője egy kis ember húsra áhítozott, de én elraboltalak tőle. Ki vagy te? Kérdezte Káló. Dimkárta vagyok. Sokan hínárhajú boszorkánynak is neveznek, mert a természet anyja zöld hajjal ajándékozott meg. Én azért jöttem el ide, hogy beszéljek veled. Megszerettem, és feleségül akarom venni Zurdánát. Ő küldött el hozzád, hogy engedélyedet kérjem. Ó, te cigányfiú, te! Zurdána csak bolondítja a földi legényeket. Nem szerető senki mást, mint a büszke holt királyt, akinek viszont ő nem kell. Felejtsd el őt, és keres magadnak egy hűséges földi asszonyt, aki nem nevet a könnyeiden, hanem veled sír. Én bolond meg elhittem, hogy igazán szeret.
Álmodban egy Gilze nevű lányt emlegettél. Gilze? Ezt mondtam volna. Gilze! Csillant fel Káló szeme. Szeretnéd gyorsan viszont látni a te Gilzédet? Igen, nagyon szeretném. Akkor idd meg ezt az illatos bort. Ettől elalszol, és ott fogsz felébredni a folyóparton, ahol utoljára találkoztatok. Köszönöm jóságodat, szép Dimkárta, és ne búsulj a zöld hajad miatt, mert nagyon szép, mert... És az illatos bortól mély álomba merült. Káló érezte, hogy repül, majd azt is, hogy iszonyatos sebességgel zuhan lefelé, de mégsem félt. A szél simogatására ébredt. Minden úgy volt, ahogy Dimkárta ígérte. Végre, hogy felébredtél, te álomszuszék! Lépett hozzá jókedvűen az alma arcú Gilze, és megcsókolta az álmos szemű fiút. Hát nem haragszol rám? Ugyan miért haragudnék, mert szépet álmodtál? Gyere, apád már keresett, hívta Gilze a fiút, de Káló előbb lehajolt, hogy megmossa arcát a folyóban. Abban a pillanatban meglátta a gyönyörűséges Zurdánát. Mi történt? A folyóban lakik egy durcás vízitündér, aki mérgében kinyújtotta rám a nyelvét. Na hát, Káló, micsoda gondolataid vannak, nevetett a lány is. Talán még ma is nevetnek, ha a vízitündér azóta el nem költözött egy másik folyóba.